Itt vagyunk Dreamyvel, és életünkben elsőnek most fogunk felszállni. Életünkben elsőnek fogunk felszállni most egy bullet trainre, ami hát valamelyik 300-zal megy, valamelyik 350-nel, valamelyik 400-zal, 450-nel. Szóval most ezt pontosan nem tudjuk, hogy melyik, aminek a végsebessége mennyi. Viszont amit észrevettem, hogy itt a kínaiak nagyon kulturáltan várnak sorban a helyükre, illetve hogy Ja, szerintem. kapaszkodjál, mert most fogunk venni 300-zal. Úgy emlékeztem, hogy az ablak mellett fogunk ülni, pedig... Én is azt választom. De várjál, mert tudod, újra foglaltuk a jegyet is. Szóval az a lényeg, hogy vettünk jegyet az Alipay-en, és kiderült, hogy rossz állomásra vettük, szóval a helyszínen kicseréltük. És hát végül nem az ablak mellé kerültünk. Gyorsulunk. De hogy érzed? Lehet érezni, hogy gyorsulsz. Mennyire nem adja vissza amúgy kamerát? Szóval leszálltunk a vonatról, és a végsebesség, amit elértünk ezzel a vonattal, az 303 volt. Úgyhogy ja, bullet trainen voltunk, megérkeztünk Shanghaiba Dreamyvel, és most vagyunk az északi részen, mármint annál vasútállomásnál szálltunk le. Egyből egy ilyen nagy tér várt minket, és amúgy megmondom őszintén, hogy én tökre nem erre az időjárásra számítottam. Ja, ez egy föld alatti Meki. Jövök. Ups, thank you. Na hát ezt se gondoltam volna, hogy a mai nap folyamán eljutunk egy olyan Mekibe, ami konkrétan föld alatt van. Hát biztos, hogy kihasználják amúgy a föld alatti részeket, mert ebbe a városban 20 millió lakni. Amúgy ezek a kis apróságok, az ilyen easter egg-ek idézik fel a gyerekkoromat, mert régen emlékszem, akkor adtak nagyon a magyar McDonald's-osok a dizájnokra, meg ilyenek, és ezek, tehát annyira lett tisztult már ott Európában az egész, hogy itt meg még meg van őrizve ez a fajta style. Wow! Szóval megérkezett az autó. Ja, ez az első ilyen élményünk prémium autóban, ami kínai, és elég fullos. Úgyhogy most az lesz a program, átveszik a szállást, rakjuk a bőröndöt, lehet, hogy keresünk valami kis irodalszalont, és utána pedig felfedezzük Kínát. Vagyunk a Central Parkban, és én ezt kimerem jelenteni, hogy életem legszebb parkjában vagyok. Életem legszebb parkjában. Én megmondom őszintén, hogy nem vagyok egy nagyvárosi gyerek, nem nagyon preferáltam soha a nagyvárosokat, viszont ezzel a kultúrával, ezzel a növényzettel, amit mindjárt fogok mutatni, ezzel a stílussal, ahogy az épületek fel vannak húzva, nekem ez vitte a prémet. Nagyon sok helyen voltam már a világban, nagyon sok mindent láttam, de én még ehhez hasonló gyönyörűséget soha. Megérkeztünk pontosan abban a szállodába, ahol Henryék vannak,
Hát így nézem a tetejét, itt van, nagyon komoly, meg amúgy kb. Az összes épület ilyen rohadt magas. Szóval mondom, gyulai gyerekként ez nekem nagyon új. Itt vagyunk a J-Towernek a éttermi szintjén, és hát valami elképzelhetetlen jó élmény itt lenni. Hát ez a design, ez nagyon komoly, nagyon tetszik. És mutatom, hogy mi miatt is jöttünk ide. Miután megnéztük a nagy legendás fehér sárkány szobrot, feljöttünk a J-Towerben a 120. emeletre, és itt vagyunk tényleg konkrétan Kína legendás tetején. Úristen, nagyon komoly, mindjárt megpróbálom körbe videózni a frontkamerával. Úristen, nagyon és tériszonyom van. Most kicsit szétnézünk majd különféle boltokban, mint például App Store, vagy meglátjuk, hogy esetleg lehet Lázából leszünk, és akkor nézelődünk, de most várjuk a sofőrt. Igen, amit én rendeltem itt az Alipay-es applikációval. Elképesztő, hogy milyen árakban mozognak ezek a taxik, tehát hogy mit tudom én, több kilométert 1200 forintért tettünk meg elektromos kocsival. Alig kellett rájuk várni, úgyhogy mutatom is a gépjárművet belülről. Aha, itt van. Esetleg nagyobb nem volt? Nem, ez volt a legnagyobb. Menjetek előre. Hölgyem. Itt vagyunk az Apple Store-ban, és konkrétan tartanak egy előadást arról, hogy hogyan kell vágni az iMovie-ba. Tehát tanítanak téged arra, hogy hogyan tudj videót vágni. Felhőkarcoló hátán. Nagyon elképesztő. És konkrétan el se hiszem, hogy itt vagyunk most Shanghaiban, Kínában, és nagyon szépen köszönjük a Jadának a lehetőséget, hogy így megismertetik velünk az itteni termékeket, kipróbálhatjuk őket, találkozunk a kínai kultúrával, a kínai emberekkel volt lehetőségünk beszélgetni, megmutatják, hogy hogy működik a háttérben a Jada, szóval, illetve ezt a csodálatos helyet. Ez elképesztő. Úgyhogy nagyon hálásak vagyunk nekik a lehetőségért. Úton vagyunk már a reptérre, és mielőtt kértünk volna, még azért tettünk egy kanyart a The Bandhoz, ami az egyik leghíresebb turista látványosság, és ez pontosan arról szól, hogy kijössz egy ilyen rohadt nagy térre, és körbenéz, és mindenhol Shanghainak a fényeit látod. Szóval mindjárt mutatom, hogy mit látok, de ez elképesztő látvány. Szóval igen, itt vagyunk, most Trimivel megálltunk. Megmondom őszintén, hogy mikor így megláttam a térképen, meg hogy a Band,
így nem nagyon volt ismerős, viszont így, hogy most már itt vagyok, így tudom, hogy Mizu, mert feldobta már az Insta és a TikTok is ezt a spotot, hogy egy csomóan itt videóznak, meg fotózkodnak. Képzeljétek el, srácok, hogy most fogunk felmenni a repülőgépre. Csak gyors beszkenneljük a jegyet. What color? What color? Good. White. Szóval képzeljétek el, hogy most fogunk felszállni a gépre. Indulás előtt megittunk egy-két pici felest, illetve rágorítottunk egy sört, hogy kicsit kényelmesebb legyen a hazafele út. És hát ja, egy nagyon rövid fejezet most bezárul. Nagyon jó volt a csapat. Nagyon hálásak vagyunk mindnyájan a Jadának, hogy biztosították ezt a lehetőséget, hogy itt lehetünk Sanghajba, illetve a környező részeken, és velük együtt megismerhettünk egy új márkát, illetve egy új kultúrát. Otthon találkozunk, és én onnan pedig megyek tovább Dubajba, ugyanis fogok driftet oktatni, illetve versenyezni. Dreamivel végre 2 év után találkoztunk, hello, és együtt tudtunk lenni 5 napot, de most már még többet lesz. igen, a beszéltek alapján itt már sok projekt lesz, úgyhogy... Can I see your boarding pass? Yeah. This way. This way? This? This way. Okay. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok ezekben a videókban. Hogyha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, nézzétek meg a jada.com, illetve hónál az összes terméket, hisz nagyon jó árban árulnak mindenféle terméket, és hamarosan találkozunk a következő videóban. Peace!